And remember you this? Hey, Hungary! You are not my friends. You are my brothers, my friends. Yeah, that was very nice, man. Tudom jobban behatárolni én sem nagyon. Talán közelebb van, talán valahol itt piros. Piros házban nem látok rá. Mi a lófaszom ez? Nem! Milyen nagy lenne már, mint kódba vissza lehetne dobni a heget. Rád basznak egyet. Meg a kés dobálnám. Gondolj bele. El tudod azért magad képzelni, hogy izé repülnek boostra a hegek, ilyen 4-5, az dobálod vissza az összeset. Ki a szűrszás előtt? Meg rövid. Csak. Ó, hogy a kurva anyára. Csukszáj. Úristen. Jó, nyerjük meg gyorsan, azt megint kell. Micsoda, menjünk. Hát gyorsan nyerjünk, azt mondjuk neked. Az VTF Polybro. Nehogy lehozz. Semmi. User disconnected from your channel. Szia. Szarvas volt szerintem végig. Szóval. Ezt akarni. Igen. Pikelj már! Úgy van! Faster! Oh my gosh! Hopp, nem? Rakom az? Van bombám. Meg mögött egy sor. Ó, meg Gucci, rakom meg mögöttünk sor. Ó, sor, egy sor. Oh! Oh my god! Nagyon szeretnék. Hát mert bazdmeg main AWP-s fél. Oh. Még only low. Okay, hold it for. Nice. Short last, short last. Oh, it's Oce! Azonnal viszik fejtnek is, mert az úgy szerint. Gyerekek, miért vagyok ennyire kemény? Jézusom. It's me, man. Golyó, hogy magozók, légy, hogy kell. Létrán. Az igen. Az igen. Van itt balra is. Nem lehet. LOL! Takarodj! Az mi volt, te csaló? Rossz vagyok. Not bad. Összeadódik a sebesség. Amikor jobbra mész, vagy amikor az irányba megyünk, akkor ugyanamikor a sebesség... Hagyd mondjam el! Vagy 0 km/h-val bukfentezel, vagy 35 km/h-val bukfentezel. De melyik a menő? Vén Q! Ez 35-ös. Miért nem vagy mod? Hát a modok igazából azok az emberek, akik
100 000 forint értékben küldtek már el biteket. Tehát biteket kell küldened 100 000 forint értékben, utána kaphatod meg a moderátori jogot. Közelében. Dani, vigyázz, ellátok, bazd meg! Nem tettél rá. Milyen? Már meghalt, Dani. Ugorj meg, Dani! De ott van még több hulla amúgy, mert még volt egy okos. Tögeri. Ugye beakadok a lófaszba. Tessék egy kis pénz, mert anyáddal élsz 30 évesen és egész nap otthon csel, te idióta. Barom, anyád biztos büszke rád. Közkolla, te 10 éves faszopó kutyageci. Egyszer látlak meg lanon, szétbaszom anyádat is a hátadon, és akkor majd megnézem, hogy mennyire fasz a gyerek vagy. Mert ugatni azt szeretsz, de egyszer látlak meg lanon. Kamion tudja, hogy nézel ki, tudom, akkor a Facebookodat vágom, egy kis nyomorék csicska csöves bánat vagy. What's your language? Benne legalább jól van. Tessék, ő emberből van? Hát, látszik. Na, jöhet a kövi! Áron? Jöhet a kövi! Ezt akartam mondani, hogy... Jöhet a következő! Közép, kettő, nem akarok meghalni! Na, rövidről 2. Meghalt? Mindkettő. Nem. Egy lövés. 3 golyó! 3 golyó! Umana bariba! Biba ba bu! 3 golyó! Társai. Tovább mentek-e, vagy... Nem bigas. Do you have bomb? Shut up, bro. Green, I fuck your mom! Like me on Facebook. T-be kell kezdenünk, azt remélem tudjátok. Már. A kurva, úristen. Jó. Adosz. Tobi, köszi azt. Igen! Mi van? Elbuktad a kést, bazd meg, és stay-jelnek. Ne. Mi? Mit elrontottam a kést? Hát meghaltam. Elbuktad a kést. Nem. Nem. Te voltál meg utoljára. Többék meg 1v5-öt buktak. Ezt nem mondod komolyan. AFK-ztam, vagy mi? Hát mentem rámpára, ne égess már ki. Hát elbuktad, geci. Ó, ne. 15 HP. Elmondom a meccs leírását most. 3 darab 1v1-et fogunk láthatni 1v3-ban. Megtörtént az első, megtörtént a második. És megtörtént a harmadik, és bukott kör. Wow! Ez jó meg volt játszva.